You're doomed! Nagy szeretettel köszöntök mindenkit, hát ugye a hétvégé letelt, hogy lement a Summit. Néhány mérkőzést azért megnézhettünk, és már is folytatódik tovább ugye a versenyek sorozata, ami a Dota 2-es közösséget illeti, ugye. A Dokler Myrmidons csapatát figyelhetjük majd, ahogy ugye a Gigabyte Challenge 11. selejtezőjén vesznek most részt, és megkapták ellenfelüket, méghozzá ugye a Quiet Storm nevű csapat szemében. Hát meglátjuk, hogy az első kör hogy fog sikerülni. Ugye elég nehezen sikerült felállítani az ágrajzot végül is a Join Dotán, aztán most már úgy tűnik, hogy mindenkinek meg lesz az ellenfele. Ha jól láttam itt a kiírást, akkor ugye az 512 nevezési lehetőség közül 264-et ugye kihasználtak. Hogy hány kör lesz, így nem igazán tudom, az minden esetre tény, hogy a döntő előtt az utolsó 3 körnél már ugye ágrajz lesz, azaz a top 16. Tehát ők már ugye... Azt nem tudom, hogy az Bow 3 lesz-e már, lehet, hogy csak a döntő lesz. Igazából Best of 3 majd kiderül igazából. Hát adja Isten, hogy eljusson odáig a Myrmidons. Nem is tudom, hogy egy nap egyáltalán lemegye, mert azért megnézve ezt a jó néhány fordulót, jócskán ugye az estében nyúló lenne ez a liga. Na hát meglátjuk, minden esetre nézzük, hogy mennyit sikerül gyakorolni a csapatnak, milyen szinten állnak jelenleg. Ugye, ha visszaemlékszünk, azóta nem sikerült közvetíteni a csapatot, hiszen a Battle of Central Europe ligájának selejtezőjén is indultak, az még tényleg egy korai megjelenése volt a csapatnak, hiszen nemrég álltak össze, sőt papíron még nem is volt megfogalmazva, hogy tulajdonképpen ki lesz az 5-ös, sőt azóta már változás is volt. Ugye Drent került be Raskio helyére, úgyhogy meglátjuk, hogy az új line-uppal mennyit sikerül gyakorolni, és hát milyen szintre jutottak el a srácok. Azért én bízom benne, hogy itt az első fordulók nem fognak olyan nagy gondot okozni. Aztán, hogy a Quiet Storm a nevéhez méltan fog-e teljesíteni, az majd kiderül. Minden esetre a draftok elárulják, hogy a két csapat a supportokat elsődleges prioritásnak tartotta, hiszen mind a két oldalon ugye ezeket a hősöket hozták el. Apropó, mire 3-at számolok, addigra lehet nyugodtan elmondani, ugye van 2 perces delay a streamen, természetesen ugye mivel lobbyba vagyok, ezért tekintettel kell mind a két csapatra lenni. Nyilván nem gondolunk itt semmi rosszra, de hát sose lehet tudni. Szóval, hogyha van egyéb probléma vele, hang, képernyő, bármi, akkor lehet nyugodtan jelezni, és akkor azonnal változtattok rajta, nyugodtan leordíthatjátok a fejemet, ugye, hiszen megtörtént ott is a Summiton, hogy fennmaradt véletlenül vagy hát nem is fennmaradt, hát egyszer fennmaradt az overlay, másszor meg nem is tudom, valahogy a 6K használatra került, és így beállított egy jó kis képernyőt, amit nem kellett volna. No! Folytatódik tovább, ugye a vannokat elnézve egy Tide mellé, ugye egy Death Prophet, Razor és Viper 4-es, szinte zöld hősöket szedett ki a Dokler Myrmidons, a Quiet Storm pedig ugye Lycan, Brewmaster, Ember Spirit és ugye egy Phantom Assassin. És egy Invokerrel erősítenek, ugye, mint harmadik hős, és hát Miner és Balázs a két support játékosa a Doklernek. Meglátjuk egyébként, hogy milyen összeszokottság alakult ki ez alatt a rövid idő alatt, hiszen nem is tudom, hogy van-e egyáltalán egy hónapja, hogy együtt játszanak, és hát nem is tudom, hogy ugye így, hogy még az utolsó pillanatokban is cserélődött ember, hogy mennyire sikerült igazából zökkenőmentesen a gyakorlásuk, szóval meglátjuk. Minden esetre jelenleg egy Titán Witch Doctor párosnak tűnik ez az ő kezükben. Hát egész jól működhet igazából, azért az aurával karöltve az a Witch Doctor ulti, az nagyszerű fegyvere lesz majd mindenképpen a csapatnak. Illetve hát, hogyha a stunt nézzük, tehát ugye ott van a Stomp, ami megint csak egy jó kis AOE, amivel lehet majd
vagy társakat menteni, vagy éppen csatákat elkezdeni, és ha hozzápárosítjuk a vízdoktornak is ugye a Paralyzing Cask féle stunját, hogy össze-vissza pattog, akkor igencsak megtréfálhatja majd a Quiet Stormot. Ugye Ogre Magi, Vengeful Spirit, hogyha itt is összehasonlítjuk a két supportot, akkor azt lehet mondani, hogy hát level 1-től talán a Quiet Stormnál erősebb a páros, viszont a későbbiek folyamán mindenképp azt lehet mondani, hogy rengeteget jelenthet majd a Titán és a Witch Doctor jelenléte. És hát kérdés lesz majd, hogy az Ogre Magi mennyire szerencsés például ugye a multikasztokkal. Habár nagy százalék, legalábbis a kétszeres szorzón, ennek ellenére azért sokszor van, hogy nem igazán akarja adni a rendszer. Illetve az is kérdés, hogy például egy agát milyen gyorsan tud ugye kiszedni, mert az a dupla stun azért valljuk be, hogy nagyszerű lehetőségeket nyújt. Illetve hát a Vengeful Spirit meg megint csak ugye, hogyha arról beszélünk, akkor a swappal teljes egészében megzavarhatja majd a srácokat. Egyelőre ami furcsa, hogyha ugye a fightoknak az elkezdését nézzük, hogy melyikük tudná hatékonyabban ezt megjátszani, akkor talán a Quiet Storm az előnye, az előbb mondott swap, de ott lesz a Faceless Void, beugrik, és akkor a Chrono, ugye ráadásul a Puck is azért arra lehet számítani, ha csak nem tudják ugye jól kikapcsolni az elején, hogy a gyors blinkjét ezáltal megakadályozzák, mert bizony ő is beugorhat, és azért valljuk be, hogyha megnézzük, hogy az a Puck hirtelen csak feltűnik közöttünk, és jó néhány emberkét lesilence'el, akkor az nagyon nagy problémát jelenthet, hiszen mindegyik hősük leginkább abból él, hogy ugye előszeretettel varázsolgat, és fontos lehet, hogy 2-3 másodpercig ezt ki tudja kapcsolni a Quiet Storm, úgyhogy erre majd mindenképp figyelni kell. Kíváncsian várjuk, hogy hogyan lehet reagálni. Minden esetre az Invoker például egy jó Cold Snap-el, vagy hogyha lesz ugye Defining Blast, vagy Tornado, ugye itt is kérdés lesz, hogy Exortos, vagy ugye Vexes Invokerről beszélünk majd. Mind a kettő egyébként hatékony lehet, mert egyrészt ugye a kis Force Spiritek miatt az Ogre Maginak, Faceless Voidnak is le lehet szedni ugye az armorját, és ezáltal ők is sokkal könnyebben megölhetők. A Venge meg a Puck meg hát alapból nem arról híresek, hogy rengeteg damage-et ugye el tudnak viselni. Szóval ebből a tekintetben mindenképp jó lehet, illetve hát a Meteor is nagyszerű kombináció lehet. Főleg, hogyha mondjuk egy Titán jó stompol előtte, nem olyan könnyű azt betolni, de mindenképp megjátszható. Vagy hogyha azt nézzük, hogy a Legion Commandernek a dueljére ugye rájátszanak, és például egy Voidot szeretnének nagyon gyorsan megölni, hiszen kelleni fog, talán az egyik legfontosabb hőse jelenleg a Quiet Stormnak, és hát ők is érezték ezt, kicsit beerősítettek egy Doommal, hát ez érdekes lesz. Itt is azért több targetet tarthat szem előtt, Witch Doctor is megkaphatja ugye, bár inkább ő akkor lesz talán a prioritások között, hogyha mondjuk egy agát sikerülne viszonylag gyorsan összeraknia, mert valóban azért az ulti az elég rendesen ugye megritkíthatja az ellenfél sorait, bár ebből a szempontból ugye nagyon jól fel van vértezve a Storm csapata, mert igazából mindenki tudja szakítani azt az ultit, úgyhogy erre majd mindenképp nagyon kell figyelni a Doklernek. Na nézzük, hogy az utolsó pick mi lesz, ugye a bannokat tekintve egy Kenta, illetve egy Broodmother esett ki a pakliból. Hát jelenleg ugye Midesük megvan, és a Legion Commander révén valószínűleg egy offlane-es lesz a csapatba. És akkor egy Kerit várnánk ugye Witch Doctor Titán párosa mellé. Hát itt is igazából több szóba jöhet. Olyan hős kéne leginkább, aki túlélheti mondjuk a Faceless Voidnak a kronóját, legalábbis ez egy fontos szempont. Vagy a Doom ulti sem feltétlenül annyira babrának vele. Talán azt lehet mondani, hogyha a korai szakaszát nézzük a gémnek, vagy mondjuk a mid game-re még előre szaladunk, akkor egy Phantom Assassin lehetne egy jó megoldás, de egy Templar Assassin lesz, és akkor ezek szerint itt most kicsit meg sikerült azért zavarni. Nem csak engem, lehet, hogy az ellenfelet is. Én minden esetre úgy gondoltam, hogy egy mides invokerrel lesz dolgunk, de ezek szerint nem. Széplénen fog valószínűleg farmolni Robespierre, és akkor Balázs offlane-ezik, és akkor tévedtem, mert hát Drent nem offlane-esként fog játszani a csapatban, nem mint support, és ugye Balázs pedig majd offlane-ezik, és ZTA természetesen ugye midezik majd a Templárral. És hát ne felejtsük el, hogy nála például jelentős, ugye, az tehát azoknak a híróknak a száma,
meg milyensége, hogy mennyire tudnak snowballozni vele, vagy mennyire tud vele snowballozni. Úgyhogy meglátjuk. Megint nem állította be normálisan a kamerát nekem, de most már működik. Volt itt közben egy disconnect Untelától. Reméljük azért, hogy gyorsan vissza fog tudni térni, és akkor nem lesz nagy probléma. Hát ez a mérkőzés se kezdődhet ugye valamilyen technikai vagy bármilyen más probléma nélkül sajnos. Meglátjuk, hogy mennyire gyorsan sikerül visszajönnie a gamebe. Itt van a csapatfelállás ugye a Myrmidonsnál. Kíváncsi leszek egyébként, hogy itt mennyire fog működni ez a Safe Lane Invoker. Illetve most már tényleg az egy kérdés lesz, hogy Exortos vagy Vexes lesz. Talán Safe Lane-en egyébként jobban bejátszható a Vexes, mert ugye azért a két support gondoskodhat arról, hogy ne nagyon tudják tönkretenni a farmját annak az Invokernek, mert minden azért, hogyha nincs meg az a base, sebzés, a damage, akkor nem igazán könnyű, főleg egy pack ellen mondjuk. No, hát a legjobb az, hogy a Quiet Storm játékosai sem tudnak semmit a csapattársukról, mert egyszerűen csak ugye kidiszkelt, és akkor gondolom a Skype-ról vagy ugye TeamSpeak-ről is leesett. Pedig igen aktív volt a lobbyba. Ugye nagyon járt a szája. Reméljük be is tudja majd bizonyítani a mérkőzésen. Kezdetnek az is jó lenne, hogyha gyorsan visszatérne. És akkor elkezdődhetne a mérkőzés, mert ugye így is azért, hogyha megnézzük, jó néhány perc csúszással kezdődik el. Ez is már egy picit szokványos, hogyha Dota mérkőzésről beszélünk, ugye, hiszen 6 órára volt kiírva, sőt legalább egy fél óra volt csekinálni, sőt 60 percet írnak itt, tehát már egy órával előtte el lehetett kezdeni bejelentkezni. Ha 2 perc múlva nem jön, akkor stand-innel folytatják. Na hát ez is egy érdekes dolog lenne. De ez mindenképp egy emberséges javaslat. Bár mondjuk, ugye előbb az Invoker taglalva az is érdekes lehet, hogy vajon ténylegesen 2 support lesz-e neki a társa, vagy mondjuk bevállalnak egy agresszív trilane-t, bár az tény, hogy szerintem a Legion Commander mellé nem feltétlenül szükséges. A gyors szintek azok rengeteget jelenthetnek neki. Bár az is tény, hogy ugye van 2 stun, ugye, hát az Ogrét most nem látjuk, mert nem pikkelték még ki, de ugye itt van a Vengeful Spirit, és hát a kettejüknek, ha összeadjuk a stun időtartamát, ugye az valami 3 másodperc környékén van. És ha még oda veszük a Facelessnek a lassítását, hát igen, az első szinten nem biztos, hogy mondjuk egy level 1-es press diattack az elég lenne. Főleg, ha jól játsszák meg. Minden esetre akkor sem biztos, hogy a 2 support az el kellene mellé. Mondjuk ott van egy Witch Doctor, és akkor egy 2-1-2-t megjátszanának. Mert ha azt vesszük, szerintem szólóba például a Titán el tudna bánni a Doom-mal, tehát ki tudná harasszolni a lane-ről. A Spiritet vesszük alapul. Néhány creepen ugye átmegy, meg a hősön, és akkor olyan jó kis sebzése lesz, hogy nem nagyon fog ütéseket cserélgetni addig. Hát ezt a nevet se tudom, hogy fogom kimondani egyébként. Nekem csak C lesz, komolyan mondom. Tehát, vagy CT, Counter Terrorist, már majd írok egy e-mailt Megyesi Péternek, hogy az ilyen más elhangzókat azt nagyon kéne egymás után kiejteni. Na hát a Quiet Storm játékosai azt mondják, hogy jön vissza. Reméljük, hogy igazuk van, és akkor most már tényleg nem kell sokat várni arra, hogy elkezdődhessen a mérkőzés, már ez a hosszú pauz, az szerintem senkinek sem tesz olyan jót. Megnézem még, hogy a csapatok között legalábbis
Ó, ja, hogy van már, aki... Ja, hogy itt alapból harmadik fordulóra rakott a join dotás oldal, már hogy az első fordulóban rengetegen kaptak ugye free win-t, és csak néhány meccset kell majd lejátszani. És akkor, ha jól látom, igen, akkor a második fordulóról beszélhetünk úgy, mint ami ténylegesen. Ugye a kezdés, mert mondom, mindössze 8 párharc van csak. Ugye az első fordulóban. De hát a második fordulóban például olyan csapatok vannak, mint a Gomba, My Insanity, For Friends and Krilli, tehát azért vannak itt igencsak erősnek mondható ötösök. Sőt, a 4FC pedig már a harmadik fordulóba is bejutott. Már azt nem tudom, hogy szerintem nem jelent meg az ellenfelük, vagy valami őrületes nagy stompot nyomhattak. Na nézzük akkor, hogy ugye best of 1, tehát mindössze egy mérkőzést kell majd csak nyerni a csapatoknak, hogyha tovább akarnak jutnia. Ugye a Myrmidonsban Miner játszik az Elder Titánnal, ugye Robespierre invokerezik, Miner, illetve Drent witchdoktorozik, ZT a templározik, csak megzavart itt a pauz, mert megint nem tudom mi lehet, ugye. Visszajött az ogréval, de most ő pauzolt, hát nem tudom, valami gondja lehet, és aztán szó nélkül megy tovább, zsír. Szóval ZT a templár, azt az innen játszik, és Balázs pedig Legion commanderezik második oldalon, vagy inkább másik oldalon, ugye Zenigata, Vengeful Spirit, Huntella, Ogre Magi, CT ugye doomozik, Speed of Life, Puck, Miden és Hope reménykedik a Faceless Void-nak az erejében. Meg is van egy Battle Fury-ja itt a kézbe. Kíváncsi vagyok, hogy azt fog egyáltalán farmolni, mert attól, hogy az ellenfélben nincsenek nagyon illúziós írók, még nem biztos ugye, hogy nem tartják jó ötletnek egyesek kifarmolni. Mert hát mégiscsak jó kis regent ad. Na nézzük, egyelőre ugye Drent lentre helyezkedett, de aztán mégiscsak fönt érkezik. Közben itt az Ogre Magi majdnem eldobta pingponglabdát, de inkább csak megvédik ugye a runát. És föl is kapja nagyon gyorsan ugye CT azt a bounty-t. Minden esetre ez egy kellemes kezdés azért a Doom-mal, meglátjuk, hogy mennyire lesz egyébként könnyű dolga. Az tény, hogy itt felszerelkezett ugye Stout Shield-el, meg Ring of Protection-nel, tehát Armor-ban picit azért most már jobban áll, és megpróbálja a korai haraszokat kikerülni azzal a Shield-el, meglátjuk mennyire fog menni. Közben itt az Ogre bejön ugye midre, nyilván érzik azt, hogy ezt a Templárt az elejétől kezdve meg kéne fogni. Közben lent lehet még itt bajba Balázs, de szerintem nem fog olyan nagy gondot okozni neki. Sőt, a fél HP-ját le is szedi a Vengeful Spiritnek, tehát azért mondom, hogy ezzel a Legion Commander is vigyázni kell. Így, hogy nincs ott mellette az Ogre, akkor egy stormosoknak nem lesz olyan könnyű dolga elzavarni a lane-ről. Közben ugye minden érdekes lesz, mert ugye kicsit elveszi az XP-jét a Puck elől az Ogre Magi. De tény, hogy sokat érhet például, hogyha le akarják szedni a Refraction-t róla. Az az Ignite, így van, azonnal kapja. Közben lent is megy a harasz Miden, és íha, ott bajba lesz nagyon ZT-ja, és ez lehet, hogy a First Blood-ot jelent, így van. Speed of Life begyűjti, aztán mivel megvan level 2, szépen face shifteli a torony lövését, és hát begyűjti a Quiet Storm sajnos ezt a First Blood-ot. Ez szerintem picit meglepte a Myrmidons-t, ugye, hogy az Ogrét beküldték midre, bár hogyha azért megnézzük, hogy általában milyen szerepe van az Ogrénak egy játékban, akkor lehet azt látni, hogy bizony nem egy lénen szokott ő mozogni, hanem inkább megpróbál ugye minél több helyen feltűnni, és ahol csak tud, ott gondot okoz, és hát meg is csinálta ezt a gondot, problémát. Így, hogy pillanatok alatt ugye lement a Refraction, utána már igazából nem volt kérdés, hogy meg tudják elni. Na itt most talán a Doom még bajba lehet, több oldalról is körbe tudják venni. Csak hát ugye level 1-es mind a két support, és talán ha Stomp az lett volna a Spirit mellé, akkor rendbe vállal. Hopp, közben meg lent kikapták Balást is. Még én azt figyeltem, hogy esetleg azt a Doomot meg tudják ölni. Hát igen, egyelőre ez az Ogre nagyon jól beválik, és jól teszi a dolgát, ugye, lentre megérkezett.
és sikerült megölni ugye a Legion Commandert is, és ezzel már 2-0 jelenleg a Quiet Stormnak. Ezt, hogyha a midet és a lentet nézzük, sőt, indul egy újabb próbálkozás, valószínűleg midre. Smoke-olt ugye a két support, mind a ketten. Sőt, szerintem a kill után meg is lesznek level 3-asok. Nézzük, ZTL-nek meg nem is sok manája van. Az a kérdés, hogy van Sentry is. Ez viszont nem jelent jót, mert hogyha türelmesen kivárják itt a lehetőséget, akkor lehet, hogy a Templár megint bajba lesz. Főleg, hogy még igazából Meldre meg egy következő Refractionra sem lenne maná, és nézzük, elindulnak, így van, túlságosan agresszívan bemegy ZT, ott az első stun, jön majd a második, és a második keyjét is megszerzi a Speed of Life, közben viszont azért a Doomot legalább elcserélik rá, míg mi midet néztük, addig fönt is cselekedett a Myrmidons, és ezzel megvan az első keyjük, ugye. Nem tudom, hogy itt miért nem rakta be a Templár halálát, hiszen kb. Egyszerre történt, na mindegy. A lényeg, hogy körülbelül ez egy csere volt. És ez így érdekes, mert hogyha a két support így tud mozogni azért a mérkőzés folyamán, az eléggé félelmet kelthet, mind ugye a mides, mind pedig ugye a lenti játékosba, ami a Myrmidons oldalt illeti, hiszen kicsit kijjebb mennek, és nem tudhatják, hogy mikor csapnak le rájuk. Healt szerzett magának CT, ugye? Kis Goblinból vagy Gnome-ból, is tudom melyik adja így most hirtelen. És itt is a Devurral próbálkozik, ugye? Érdekes, hogy level 2-es itt a lénán. Mondjuk lehet, hogy ez azt segíti elő neki majd, hogy bemegy inkább az erdőbe, mert sok babér nem termet. Ugye mindössze 3 last hitje van, azért a másik oldalon 17-tel büszkélkedik a Legion Commander. Még akkor is, hogyha egyszer meghalt, tehát ebből a szempontból azért jobb, mert ugye a Doomnak is van mellé egy halála, azért tegyük hozzá. És így ez azt jelenti, hogy a fönti lane ugye teljesen üresen marad a Myrmidonsnak, tehát ez azt jelenti, hogy az Invoker szépen farmolgathat itt. Érdekes, ugye a Exort mellett döntött Robespierre, ez azt feltételezni, hogy itt a többi lénen is segíthet mondjuk a Sunstrike-kal, de valóban, amiről beszéltünk, hogy majd jöhet a Meteor, Defining Blast és a Fort Spiriteknek a plusz damage-e, illetve az armor égetése, ami mindenképp ugye hasznos lehet majd. Meglátjuk igazából, itt szépen elfarmolgathat, és egy-két fontosabb itemet akár meg is szerezhet. A Facebook ugye már megvan, utána a kérdés lesz, választhat Eult, akkor ugye megvan a solo kombó, ami az Exortos Invokerhez társulhat. Ugye Sunstrike, Defining Blast, bár ahhoz majd egy Vex is kell, de simán megoldhatják. Hopp, közben ott volt az első stun, és Hope ugye bevállalja a Chronosphere-t, és akkor ezek szerint meg lesz a Legion Commander. Így van, a Press the Attack, hát nem volt a legendő. Drent pedig mire megérkezik, már a társát elveszítette. Ezzel így 4-1 a Quiet Stormnak, és ez elég jó early game. Egyelőre a Radiant oldalnak azért tegyük hozzá, közben Zétia lehet itt bajba, bár CT-t meg tudják ölni, hát így a Puck az belefutott abba a Sunstrike-ba, de valószínűleg így van, ki fog tudni ugrani az orbbal, és még marad manája a TP-re is, nem sokon múlott, de hát igen, hogyha a Doom-ot éri el ugye az Invoker égi áldása, akkor egyértelmű, hogy őt meg tudták volna ölni, így viszont sajnos a Pucknak maradt elég mana és el tudott menekülni, pedig bármelyikükön szerezték volna a killt, az azért fontos lett volna. Közben az Invoker egy Midas recepttel gazdagodik, tehát akkor egy kis attack speed meg kicsit a szintjét akarja majd növelni. Egyébként az sem rossz, tehát minél hamarabb éri el a level 10 akárhányadikat, az csak jó lesz. Tehát minél több Exort Vex áll majd rendelkezésre, és minél hamarabb, annál több hasznát veszi majd a csapat mindenképpen. Hiszen, hát, Quest-nál mondjuk Quest Exortos Invokernél ugye általában 4-et szoktak a Questra rakni, hogy dupla Fort Spirit legyen, ugye? Na nézzük, azt nézem, hát Hope-nak ugye nincs még kronója, csak itt helyezkedik az Ogramag, de egyelőre szerintem nem fognak rákezdeni a Legion Commanderre, főleg, hogy most már itt van mögötte Drent is, tehát megpróbálják biztosítani. És talán, hogyha a kezdetektől így lett volna, akkor egy fokkal jobban jár a Myrmidons, mert
szólóba azért a Doom, főleg, hogy még a Titán is itt lett volna, tehát szerintem annyira nem ficánkolt volna CT, tehát nem lett volna para, viszont így már kétszer meg tudták ölni azt a Legion Commandert, és az eléggé fájhat azért majd a Myrmidonsnak. Nyilván itt is meg lehet majd azt várni, hogy legyen blink. Hopp, közben Hope ugrik, csak nem marad mana. Az elgondolás nem volt rossz, de nem maradt mana közben. Aztán ott egy Cold Snap, csak nem volt egyeztetve. Meg hát Minernek már nem is maradt sok HP, úgyhogy inkább visszabekkelt. Közben itt most a Puck mellé megérkezett a Vengeful. Így pedig azt jelenti, hogy az Ogre továbbra is a Void mellett ugye lent van. Drent keresi a helyet, hogy kinek segítsen igazából. Lekerült egy Sentry. Ez lehet, hogy azt vetíti majd elő, hogy hát a trepeket megpróbálják ugye gyorsan leszedni. Illetve ugye mivel már van Dreamcoin-ja a Pucknak, elképzelhető, hogy itt majd egy újabb Templar Freget akarnának összehozni, de végül is nem, mert inkább kibekkel ugye a Vengeful. És egyelőre azért ez így elég passzív. Tehát, hogyha nem az Ogre mozog a pályán, vagy nem Huntella akar agresszívoskodni, akkor igazából feltétlenül történik itt sok minden. Talán, hogyha nem kell az intesre átváltania, jön a Wave of Terror, és Jézus mekkora ütéseket tud így Balázsra mérni, és a Stomp nagyszerű lett volna. De, hát nem tudom, egy másodpercet késett Miner, és az azt jelenti, hogy megint ki tudták szedni. És hát így azért eléggé hatástalanítani tudják azt a Legion Commandert. A Templárt is ugye megölték kétszer, Balást most már harmadjára. Ez elég vészjósó lehet, hogyha így tudja tovább folytatni majd a early game-et, és érkezünk majd a mid game-be. Annak azért lehet örülni, hogy ugye Robespierre 67 last hittel rendelkezik, mellé 30 deny, tehát jó teljesít. Mondjuk, hát a Void egy picit le van maradva, és talán még az a szerencse, amit így ki lehet emelni, hogy a killeket nem ő kapta, hanem csak asszisztokat gyűjtött belőle Hope. Nézzük, hogy ez csapat ügyileg mit jelent, ami a játékosokat illeti. Hát vezet Networks-be egy picit a Puck előtt, és közben Drent érkezik lentre, sőt itt van Miner is. Van duel egyébként, tehát lehet, hogy arra számítanak a mirmesek, hogy itt lenne az ideje, ugye? Level 6-ot kihasználni azon a Legion Commanderen, csak hogy oldalról érkezik a Puck. Na nézzük, akár az egy kétemberes coil lehet. Hát azt nem tudom, hogy Speed of Life hogy nézte el, de csak Minert sikerült ugye beszorítani, és visszafordulnak. Ez így nagyszerű, megvan az első, aztán a második kill, sőt, ez egy double így Balázsnak. Megvárják, hogy az orba beleugrik-e, egyelőre nem, és így talán okosan el tud menekülni Speed of Life, viszont még mindig Overwhelming oddsra például van mana, de hát nem félshifteltek ide, ezek szerint ugye nem is kellett, viszont hopp fönt, Robespierre, hát igen, ugye CT-nek volt már ultia, és mivel megérkezett az Ogre, ezért el is veszti a Myrmidons az Invokerét. Hát legalább azért két embert sikerült likvidálnia most már a Myrmidonsnak. És fontos volt, hiszen a Voidot tudták megölni. Ráadásul az első duel az legalább plusz damage-el gazdagodott ugye a Legion Commander. Ez összesítésben egy nagyon pici előnyt jelent ugye a Quiet Stormnak, tényleg kicsit. Közben egy ZTA, egy pillanatig úgy tűnt, hogy bajba van. Szóval, hát egy 500 és egy 1000 közti networks különbség a két csapat között, XP-be nagyjából ugyanúgy 500, illetve majdnem 1000 körülbelül, de hát ez viszonylag elhanyagolható. Csak azért ne felejtsük el, hogy a 3 core hero szerintem a late game-be is jobban teljesíthet majd a Quiet Stormnál, tehát vissza kell majd jönni a csapatnak, és a mid game-be meg kell majd nyomnia mindenképpen. Egy-két olyan itemet meg kell szerezni. Talán a dupla blink az hatékony lehetne, mind a Templaron, mind pedig ugye a Legion Commanderen, és hopp, ZT a bajba van, talán hogyha stunolt volna az Ogre mag, hát így is stunolt, de a Refraction azért ezt leszette, és így sikerült ugye levédeni azt a multicastet, visszatámadhatnak, ott van a Coil, megszakítja ZT a kapja ugye a stunt belőle, addig Speed of Life ugye sikerül megölni a Witch Doctort, és mivel megérkezik a Doom is midre,
a két emberünket elveszítjük sajnálatos módon. Szépen hozták ezt. Egy pillanatig úgy tűnt, hogy jól jöhet ki ebből a Myrmidons, csak miután sikerült megakadályozni, hogy a Templárt már az elején elveszítsék, nem kellett volna erőszakosan visszatámadni. Ez így nem volt jó. Na nézzük, így nem ér range-be, de megvan a nyílzáporral a kill legalább, ha már a duel nem működött, és közben hopp, itt Robespierre Speed of Life-val vívott egy kis külön csatát, de aztán inkább elugrott a Puck. Egyébként már blinkes, tehát elég gyorsan megszerezte. Míg ugye, ha jól látom, az Invokeren az majd egy Force Staff lesz, ja nem? Ezek szerint az inkább majd egy Necronomicon lenne. Hát igen, azért, hogyha gyorsan össze tudná rakni, az még sokat jelenthetne. Közben lent ugye Hope továbbra is farmol, aki már Mask of Madness-es ugye az Agis PT mellé, és hát ez azt jelenti, hogy elég jól áll ez a Void, főleg, hogy mellé van. Hát megvette ugye a Gloves of Haste-et, ez azt jelenti, hogy majd nyilván egy Maelstromot szeretne összerakni. A BKB-val egyelőre még vár. Mondjuk, ha azt nézzük, ugye fontos lehet, mert például a Chronóban nem fogják tudni szakítani a Voidot, de egyébként azért van néhány lehetőség a Myrmidonsnak. A Meld mínusz armor ugye átmegy, az Elder Titan aurája szintén átmegy a BKB-n, és hát ne felejtsük el, hogy duelezni is meg lehet. Érkeznek is lentre, ugye? Na nézzük, ott az Overwhelming Odds, a Press the Attack még rákerülhetett volna, de így már mindegy, hiszen a Death Wardot Drent ugye lerakta, és ezzel garantálta a killt. Ezt most jól csinálták. Közben viszont fönt nagy bajba lehet Robespierre, egyelőre még él, de megint egy nagyon picit későn jött az a Stomp, pedig jól érezte a Miner, hogy kelleni fog. Szerintem megmenthette volna az Invokert. Nem 100%, de jóval nagyobb sansza lett volna elmenekülni. Kelleni fog most már az a Vex, és közben ZTA is nagy bajba van. Hát a Doom, a Level Death még beadta, így viszont a Press the Attack az nagyszerűen jött Balástól, és talán CT-re rá tudnak fordulni. Nem, Scorched Earth-szel el tud menekülni. És a Titánt is közben leüldözte fönt a Puck. Elég jól játszik Speed of Life, ez már 4-0-át jelent neki, közben Hope is megérkezik miden, ZTA le tudott még ugye ugrani a Meldbe, bár a Chronót ez nem érdekelte, csak mivel lejárt, utána már nem volt esély Hope-nak, és nagyon jókor lett újra használható az a duel, hiszen sikerül elkapni újfent azt a Voidot. Na hát ez még sokat jelenthet majd, hogyha kordába tudják tartani ugye Hope-ot, mert ez reményt adhat mindenképpen, hogyha a Void az ilyen sűrűn leli halálát, főleg a duelbe, és egy tornyot is szereznek, ráadásul nem sikerült denialni ugye a Quiet Stormnak. Ez pedig azt jelenti, hogy a második torony dől le jelenleg ugye a pályán, statisztikailag. Hát Networks-be ugye elhúzott egy picit a csapat, mármint a Quiet Storm 3000-rel mennek, és körülbelül XP-be is ugyanez. Zeniga találkozik itt Robespierre-rel, de elkerülték egymást. És ott nem vette észre, de látnia kellett biztos, de inkább a lane felé vette az irányt, aztán ráugranak Zenigára, megint ott van a duel, és szépen érkezett rá egyből a Sunstrike. Akkor ezek szerint csak beetette ott a Vengeful-t, hogy nem látta. Közben a top T1-et is beütötte ugye a Spiritekkel. Újabb tornyot sikerült szedni. Ezért ez mindenképp azt jelenti, így van. 2000 alá csökken a Networks, és lassan az XP különbség is. Egyénileg pedig még mindig az Invoker vezet, sőt, most már ott van egy level 2-es Necro, sőt, nem sokára meg lesz a 3-ashoz is a recept. Az pedig azért fájdalmas lesz. Hopp, közben itt, ugye blinkes a Doom és beugrott, el is hozta egyébként ZT elől a Illusion-öket, de hát az egyelőre nem lényeg. Közben lentre érkeznek 3-an is Smoke-kal. Van duel megint, csak vigyázni kell, mondjuk nincs a Faceless Voidon ugye még ulti, de nem is lényeges, hiszen el tudják kapni, nagyszerű volt, megkapta ugyan a Legion Commander a Doomot, de az már lényegtelen volt, hiszen a duelből megint ugye összeszedte a damage-et, megölték a Voidot, és a combo Earthsplitter és Death Ward-dal ki tudták végezni ugye az ellenfél Doomját. Ezek most jó pillanatok voltak a Myrmidons-tól.
Zenigának is vigyáznia kell itt lent, közben miden az Ogremag és a Templár talált egymásra, de úgy tűnik, hogy ez csak rövid ideig tartott. Na nézzük, itt lent próbálkoznak, lehet, hogy egy újabb torony megszerzésével, hiszen az első vonalat már beütötték, ajjaj, Speed of Life, nagyszerű ez a Dream Coil, viszont Drentnél ott van ugye a Heal, hát Witch Doctort biztos, hogy elveszítik meg a Titánt is. Na nézzük, most jön ugye az Invoker, kapja is a Kronót Robespierre, és őt is meg fogják tudni ölni, úgy tűnik. Azonban a kettes, vagy hát nem is tudom, talán kettes ez, nem, 3-as Necro, bizony az elől futni kell, elég nagyokat ütnek, talán utol tudják érni Hope-ot, nagyszerű lenne, ha legalább őt meg tudnák ölni a Necrók, kéne mikrózni, így van, hát elveszíti a range-eset, ott van a Melee is, kapja a stunt, és nem, Hope megmenekül sajnos. 3 embert elvesztettek. No, viszont így ráugranak Huntelára. És meg is van a kill. Sőt, ez már egy újabb, plusz 72 damage-el egyenlőre. Ez azért elég jó. Hogy így a Templár, ő is blinket lakott egyébként, tehát 2 blink van azért. Látszik is, hogy valaki ráugranak, és a duel alatt eléggé szépen ki tudják majd végezni. És tovább erőltetik azt a T1-et, hiszen hát mondjuk Doom ulti az van, de legalább Dream Coil, illetve Chrono az nincs. Bár azért a Packnak 8 másodpercen belül lesz majd Coil, tehát arra figyelni kell. Mondjuk 418 HP, előbb tépéztek le, szerintem ezt már most nem fogja védeni a Quiet Storm. Így van, megszerzik az utolsó T1-es Towert, közben addig ketten a Quiet Stormból ugye a midre pályáztak, de hát simán el fognak tudni menekülni, így van. Nem volt kérdés közben. Egy Drent lehet bajba, ajjaj. Vajon az a Wave of Terror? Hát úgy látszik, hogy a vizuális effekt az kisebb területet fed le, mert ugye megkapta a mínusz armort, és ki tudtánk szedni a Witch Doctort, aztán ugranak, ha itt Minert, illetve Balást is elkapják, és egyértelmű, hogy ő lesz az elsődleges célpont. Előtte viszont azért a Titánt kiszedik, és a Vengeful egy double kill-lel gazdagodik. 3-an meghaltak itt most. Eléggé óvatlanak voltak. Hát kivardoltak itt az ellenfél erdejébe, de azért megvan a Chrono, megvan a Dream Coil, meg a Doomnak is az ultia, úgy elég veszélyes fájtolni a Myrmidonsnak. És hát ugye mondjuk a Templáron lenne egy BKB, meg mondjuk a Legion Commanderen is lenne egy BKB, hát a Doom ellen nem véd, meg a Chrono ellen se, de azért a Magic Damage-et azt mindenképp ugye el tudnák hárítani, és ezért fontos lehet az mindenki, főleg ezek a stunok jöhetnek éppen rosszkor. Meglátjuk. Egyébként Balázs jól áll, hát mondjuk a recept még odébb van. Ezt meg kell majd menni, megy a swap, Drent még ugye el tudta használni, sőt, le tudták szedni ugye a blinkét a Packnak, így ugye a Silence az nem jött be. Nézzük, multikasztat megkapja Miner, szép volt a face shift, és úgy tűnik, hogy ki is tudott ugrani Speed, így van. Sajnos el tudott menekülni, csak a Vengeful kaptál a Myrmidons. Na majd legközelebb meg lesz az a Pack is, remélhetőleg. Hát azért így is az XP az sokat jelentett. Főleg, hogy a csapatügyileg megnézzük át, mondjuk Networks-ben vissza sikerült hozni a 3000-re kb. A Myrmidonsnak. Illetve a Quiet Stormnak az előnyét, a Myrmidonsnak a hátrányát, XP-vel meg 4000. Az elég sok. A legtöbb, ugye, ebbe a gamebe először. Nézzük, hogy hogy áll a Void. Hát már a Maelstromot is összeszedtem, és lassan megint egy 1000-es van ott nála. Hát leginkább a legnagyobb problémát az jelenti, hogy ugye a Templar Assassin, hát jó, nyilván range-es a Psyblades miatt, de mindössze így is 260 lesz az attack range-e, tehát félig meddig én millisnek mondanám, és ugye a Legion Commander is nagyjából ott szokott ugye a frontvonalba lenni, és őket, hogyha kiszedik Quiet Storm játékosai, akkor utána hát nehéz dolguk van. Ennek az Invokernek majd be kellene indulnia, mert szükség lesz borzasztóan a Defining Blast, Meteor és az összes ilyen jó kis AOE damage-re. Meg talán az Alakrit is jó, tehát majd még Hope-ot közben megpróbálják itt elkapni. Szépen ráugranak! Nagyszerű! Hát elhasználnak igazából egy Deathwardot is, de biztosítani kellett mindenképp, hiszen volt ugye Chrono,
és hogyha úgy menekült volna el, az igencsak idegtépő lett volna. És ez azért mondjuk, hát az Invoker húzta be ezt a killt, de azért így apránként csak összegyűjtik most már a két BKB-t, így van, közel azonos százalékban tudták teljesíteni ugye a BKB feltételeit ZT és Balázs. Na nézzük, bemennek rosanozni. És egyelőre jól is haladnak ugye a mínusz armor miatt. Meg is lesz az az Aegis, nagyszerűen. Tehát mire már odaér a Quiet Storm, addigra már nem fognak tudni cselekedni. Így van, szépen kijönnek a barlangból és el is lépnek onnan. Kivette föl, ha jól látom, kivette föl. Robespierre? Így van, Robespierre. Hát nem tudom. Egy Templáron vagy egy Legion Commanderen jelenleg én még jobban el tudnám képzelni. Level 1-es az Invoke, tehát 2 spell be van tárazva, és max. egy harmadikat. Utána 22 másodpercet kellene várnia arra, hogy újfent tudjon egy újabb varázslatot használni. Hát nem tudom, a Templár meg a Legion Commander szerintem sokkal hatékonyabb lehetne jelenlegi állapotában, csak pedig lett volna szerintem helye is, így van, Legion Commandernél ott van. Hát ZTN-nál nincs, mert a botléját most még nem akarja eladni. Na mindegy. Közben egyébként a Doom gazdagodott ugye egy agával. Most azon gondolkozok, hogy az agát ugye nem, a disable-öket nem kapcsolja ki. Vajon mi? Hű, az nagyon mellé ment az a Meteor. De viszont érkeznek a többiek. Így, hogy Robespierre megkapta a Doomot, ez így teljesen mindegy. Hiszen meg tudták ölni ugye CT-t, és ez azt jelenti, hogy 44 másodpercig nincs Doom, hiszen nem tud buyback-elni, mert az előbb vette meg az agát, ez pedig azt jelenti, hogy a T2-re akár rá is mehetnek, de ha éled is amúgy a Doom, akkor is ugye az ultiján még CD lesz, és ez rengeteget jelenthet. Közben lehet, hogy Huntalát próbálják elkapni? Nem hiszem, ott nekik itt meg kéne kerülni ezt a tornyot, rá kell menni, és azt a T2-t le kell zúzni. Kitasz egy wardot az ogra, csak hogy ugye rálásson, de mellé rak be, ugye Miner is egyet. Pillanatig azt hittem, hogy hopp, és Zenigátát el tudják zúzni a T2-t, és most nagyon szépen csinálta ugye az Ice Wall, azt hiszem úgy nevezik, de a lényeg, hogy a két supportot ugye ki tudták szedni nagyon gyorsan. Megnézem ma a nevét, mert tényleg ez most Icewall. Akkor egy pacsi nekem. Jó voltam, és pont ugye annyira lelassultak, hogy kapták az Earthsplittert, meg odaértek a többiek is. Ez most jó momentum volt, ugye kiszedték a Doomot, utána egy T2-t és a két supportot is ugye meg tudták ölni emellé. Ez azt jelenteti, így van, több mint 3000-et visszahoztak, olyannyira, hogy most már vezet Networks-be a Myrmidons, és XP-be meg több mint 4000-et sikerült ledolgozni. És most már ebbe is egy minimálisan, de átvették ugye a vezetést. És megvannak a BKB-k ugye a fontosabb hősökön. És hát az Invoker meg be van biztosítva egy Aegisszel, tehát úgy tűnhet, hogy most minden nagyon klappol a csapat házatáján. És közben még a lenti utolsó T1-et is sikerült denialni. Hope próbálkozik. Van egy 1500 goldja, kíváncsi leszek, hogy kiegészíti a Maelstromot mondjuk Mjolnirra, vagy például be akar ő is vásárolni majd egy BKB-t, szerintem neki is el fog kelni majd. Mert hát Duel átmegy, meg a Meld is, de azért mondjuk nem is biztos, hogy ilyen sokat érhet. Hiszen a Deathwardnak a damage is nagy kárt okoz benne. Hopp, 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 közben itt Huntala, elment az első stun, de nem lett multikaszt, aztán mivel megvan a BKB, el kéne csípni a duellel, érkezik Hope! Áj, pont a legjobb helyen, csak aztán nagyon jó a tornádó, Meteor meg a Deathward is, kivégzik az ogrét, mellé a Voidot, meg a Vengert is elkapják, és úgy tűnik, hogy még a Puckkal is tudnak végezni, nem, ő még él, de talán a Doomot el tudják kapni, így van, ő már nem fog sehova elfutni. Jól csinálták! Hát végül is ugye a Doom miatt elveszítik a Legion Commandert, meg a Titán, de hát ez a 2 a 4 ellen abszolút a Myrmidonsnak kedvezett, és erről beszélek, hogy szerintem a Legionon vagy a Templáron sokkal jobb lett volna az Aegis. Főleg, hogy a Legion kezdeményez inkább
Hiszen neki van duel, és azzal megpróbálnak ugye lefogni valakit, aztán az alatt meg is semmisíteni. És egy T2-t is szereznek belőle, tehát ez mindenképp ugye egy nagyszerű fight volt a Myrmidons részéről. Hát T3-ra még nem biztos, hogy tudnak majd menni. Hopp, közbe beugrik Speed, de ez inkább csak olyan eltántorító próbálkozás volt. És ki is bekkelnek egyébként, tehát mondjuk szerintem alapból nem volt fejükben a Myrmidonosoknak, hogy a T3-ra kéne menni, hiszen addigra már ugye élet mindenki. Hát igen, erről beszélek, hogy a Voidnak is talán kelleni fog az a BKB, mert ezeket a disable-öket, ezeket a magic damage-eket azért csak ki tudja védeni. Bár az tény, hogy fizikális sebzésből is van azért bőven, tehát nem panaszkodhat. És még mondom, hozzáveszünk, szerintem az Alakriti is egy elég alattomos spell lehet majd. Megkapja egy Templár, vagy megkapja mondjuk egy Legion Commander, az majd szórhatja ám a halált. Na nézzük, itt négyen beszmókoltak, és Balást fogják, így micsoda range-ből jött, ez aztán nincs menekvés. Szépen ráugranak, és sajnos ki tudják végezni. Ezt ügyesen csinálta a Quiet Storm. Nem is volt kérdés, hogy egyáltalán megmenekül. Egy pillanatig talán lett volna szansz elblinkelni, de szerintem úgy volt vele, hogy nem kerül range-be. De nem úszta meg. A pakk az jól áll. 29 percnél van most már egy hexe és egy EU-ja, egy blinkje mellé. Hát 6-0-ás ősről beszélünk, tehát egyértelmű, hogy ilyen jól áll. 19-19 jelenleg kiegyenlített nagyon a mérkőzés. És hát map control szempontjából szerintem, igen, mondjuk eléggé szépen elhúzott networkbe, több mint 5000 volt már a Myrmidonsnak az előnye, és XP-be kb. Ugyanaz, de ez megint vissza fog azért kanyarodni. Lenti T2-t kénytelenek közben denialni, az összes külső towerét egyébként elvesztette most már a Quiet Storm. Azért a Myrmidonsnak még a második vonal az megvan. Azért az mindenképp jó dolog, pláne hogyha ránézünk a Quiet Stormnak az ötösére. Ha csak nem nyernek egy fölényesen egy teamfightot, akkor nem hiszem, hogy nagyon lenne bennük annyi, hogy egy towert igazából meg tudjanak pusholni. Bár tényleg mondom, azért az a Chrono az mind a két oldalt megviccelheti. A saját csapatát is, Hope meg az ellenfelet is, úgyhogy meglátjuk. Voltak már jobb és rosszabb próbálkozásai a Voiddal. Reménykedjünk benne, hogy nem a jobbak kerülnek majd előtérbe a következő néhány percben. Templár, összeszedett itt ZTA egy Dezót is. Azért most már lehet számolgatni azt az együttés utáni -18 armort. Azért az eléggé erős lesz. Főleg, ha még a Legion Commandernél mondjuk meg lesz egy Assault. És akkor hozzáveszünk, hogy az Elder Titan meg a Base Armort alapból eltünteti. És azért vannak itt bőven. Sőt, a Voidnak csak Base Armorja van. Az azért elég durva. Titán az aurával nullázza a Voidot, és -18 armor. Hát BKB ide vagy oda. Nem is tudom, hogy egyáltalán mivel védekezhetne ezzel ellen a Void. Hát csak az, hogy jobban tud kezdeni a Quiet Storm, mert hogyha van ideje ráfordulni a Myrmidonsnak, akkor igazából kivégzik néhány másodperc alatt. De jó, ez nyilván a többi híróra is igaz, tehát ebből a szempontból ez a line-up, ez így jól működhet. Csak hogyha beszarulnak a Chrono alá, meg ott lesz a Hex, Doom, tehát azért van jó néhány varázslata Quiet Storm tarsajába. És hát erre kell figyelni, hogy ne nagyon tudjon kezdeményezni a Quiet Storm igazából. Mondjuk a BKB-val be tud ugrani, mondjuk a Voidra, és lesikerül duelezni, akkor az mindenképp azt jelentheti, hogy szerintem meg is tudják ölni, mert max egy Doomot rakhat rá ugye a Quiet Storm, és mellette üthetik, ennyi. De hát a Voidot addig simán szétszedik. Ami nagyszerű még ugye, hogy Drenten meg megvan az aga, tehát hogyha elég sokáig tartana az ultia, akkor az is megteszi mindenképp a hatását. Közben van újra amúgy Roshan, tehát mind a két csapat nem véletlenül helyezkedik közel a barlanghoz, viszont a Voidnak ugye
lentre kellett tépéznie, mert a T3-nál voltak már ugye a creepek, de ez azt jelenti, hogy szépen gyalog fog csak tudni visszaérni, ha egyáltalán vissza akar. Jelenleg úgy tűnik, hogy inkább, de érkezik, mert nem akarják odaadni azt a lehetőséget a Myrmidonsnak, hogy csak úgy bemássanak rosizni például. Így viszont késik egy picit a BKB, hiszen mindössze 900 goldja van ugye, és a recepthez azért még kell. De ezen a szűk folyosón nem biztos, hogy olyan kedvező lenne egyébként fightot vállalni, mert elég nagy szansz van rá, hogy ott szinte mindenkit elkaphat mondjuk a Coillal, vagy jó sokan beszorulhatnak a Kronóba. De hát érzik ezt a srácok, és talán egy smoke-kal megkerülhetnék egyébként az ellenfelet. Jó nagy kerülő. Mondjuk most már a Quiet Storm is ugye lentre érkezett. Van-e valakinél smoke egyébként? Nincs jelenleg, szóval ez így mindegy. Ketten itt beállnak az erdőbe. Az sem lehetne rossz, hogyha mondjuk oldalról rájuk rontanának. Partizán akció. Közben a Puck azért még egyszer csekkolja, hogy sunyiba esetleg nem-e mentek be Roshanhoz. Közben a két support előre tör, és kiszentriznek egyet, és így látják, hogy a másik oldalon is ott egy szentri, tehát Observert senki nem rakott le, csak most ugye Huntella, de majd a Puck fogja azt leszedni, így van. És persze egyet sem misszel a legmagasabb csúcsra, így könnyedén tudta ugye hárítani azt a szentrit. Hát mind a két csapatnak fontos a Roshan, ez tény, tehát látszik is, hogy erre építenek mindenképp. Mineren ott van egy smoke, sőt, jó néhányan elszmokoltak, még talán valakit így, hogy most szétszóródtak, ugye a Vengeful mindenképp tudták, csak hát a többiekre nem volt rálátás, viszont ugye Huntallétán fogják kapni, így van. Még mielőtt meghalna, de azért összeesik az Ogra, viszont ketten beszorulnak amúgy a Kronóba, viszont Hope nagy bajba lehet, csak úgy, mint Robespierre ki kéne bekelni, viszont CT-t meg is fogják ölni, így van, elkapják a Voidot, ez nagyszerű reakció volt itt a Myrmidontól, talán még a Puckot is meg tudják ölni, ugye ott van a Dumble Damage rajta, tehát a lényeg, hogy a két Core Hero életbe maradt tőlünk, ha a többieket el is veszítették, és az ellenfélnél csak a Puck nem esett össze, és hát egyedül szerintem nem is fogja tudni itt megakadályozni ezt a Roshant, főleg, hogy a két Necro rá is van állítva, így van, meg akarja szerezni az Aegis, de nem valószínű, hogy ez sikerül, így van, és most Balázs veszi fel, na, ez sokkal többet fog szerintem érni mindenképp, főleg, hogy így van, meg lesz az AC, egyelőre rengeteget ér a Templár, illetve a Myrmidons. Hát úgy tűnt amúgy a fight elején, hogy nem lesz kedvező nekünk, de így, hogy igazából szinte a második felére ért oda a Legion Commander meg a Templar, tehát lejárt a Chrono, meg a Hex is elment már. Azt lehet mondani, hogy jól jártak, mert ők tudták ugye kitolni a legtöbb damage-et, és szépen kiszedtek ott mindenkit. Na hát ez meg a másik, lejár a Chrono, és akkor a Voidra szépen lehet ráfordulni. Annyi, hogy ugye Dren nem tudta rárakni az ultiját, tehát az még pluszba is jöhet a csapatnak. Szóval azzal is majd számolni kell mindenképp. Közben egy Crystallis is megvan most már ZTA-nak, tehát fokozódik a sebzése, nem is kicsit, de hát a Legion Commandernél is elég brutális mennyiségű van, és hát jelenleg majd kelleni fog a Faceless Voidra is, mert ez kevés lesz 36 perc után. Vagy egy Mjolnirt össze kell dobni. Hopp, közben egy Zenigata nagyon elkóborol. Egyedül nyilván ki akar ugye vardolni. Sikerül is neki, és meg is ússza, de lehet, hogy a Doomra rá tudnak ugrani. Nem, Robespierre-t ugye le tudták scoutolni a ward miatt. És így kibekkelnek, mondom én. Inkább csak a Dire oldali erdőbe gyűlnek. És nagyon jönnek befele a Quiet Storm játékosai. Fönt Drent lehet, hogy bajban van, így van. Egyedül marad, teljesen leszakadva a többiektől. Nem sejti még a vesztét, de ugranak, és hát esély nem volt, hogy a társak időbe odaérjenek. Nem nagyon láttak ott senkit, szóval vissza kellett volna bekelnie mindenképp. 23-23. Hát egy olyan 4000 környékén van a csapat Networks előnye.
XP-be is nagyjából 3500-4000, viszont ez most 4v5 jelenleg. Tud buybackelni, ha nagyon muszáj a Witch Doctor. Egyelőre szerintem lehet, hogy inkább hagyják is azt a T2-t, bár nem, mert simán megvárhatják a társukat. Ugye teljesen full HP-n ez a T2. Szépen itt scoutolgatják, megpróbálják ugye kiszorítani a Myrmidons játékosait torony közelségéből. A Puck nagyon előre megy. Kockázatos játékot űzik, mert hogyha rá tud ugrani, erről beszélek, így az a Meteor nagyon mellé megy. Inkább amúgy a Legion Commander érkezhetett volna, és akkor megduelezik, mert így ez így elment egy hex, és közben Balázs, hát még a BKB-t el tudta használni, de azonnal CT-től kapta az ultit, szép a kétemberes tornádó, lesz-e follow-up, hát ZT beugrik, Hope, neki is ugye be kellett lőni azt a BKB-t, mert a Defining Blastot csak így tudta levenni, közben ZT már megöli az Ogrét, ez így nagyszerű momentuma lehet megint a Myrmidonsnak, és valószínűleg, hogy a Doom-ot is ki fogják szedni a Cold Snap alatt, már nem menekülő sehova, így van, két ember meghalt viszonylag könnyedén, és üldözik a többieket is, a Puckot ki kell szedni, így van! Double kill ugye Robespierre-en és Zenigatát, nem, ő ki tudott TP-zni, de hát így is. Két fontos hőst meg tudtak ölni, és ugye a Voidnak is bizony fel kellett venni a nyúlcipőjét, mert eléggé szépen lesebezték, és legalább ezzel, hogy itt fönt jó néhány másodpercet eltöltött a Quiet Storm, nem is igazán tudott sokkal több farmot begyűjteni a Void. És ez mindenképp jó jel. Hát a Puck tud buybackelni az Ogre, mindjárt éled. 30 másodpercük viszont van a srácoknak, hogy 4v5-be esetleg a T3-at megpróbálják ugye lehozni. Illetve hát egy Tovert is mondjuk beütnének. Elvileg a Templárral nem lenne olyan nehéz dolog, ez így van. Rá is kezdenek, sőt nem biztos, hogy csak a Tover kapja az első multikesztet. Na nézzük, ugye az Aegis még mindig ugye ott van Balázson, most ugranak rá, és a társak eltűntek. Így viszont a Quiet Storm ugye le tudja szedni azt az Aegis. Nézzük, van ugye Chrono, és hol vannak a többiek? Most jön csak a tornádó, de hát az Hope-ot nem érinti. Jön a Meteor is, most fordulhatnak, backtrackeli pont a meldes támadást. Ennek ellenére megvan a kill, még akkor is, hogyha hárman ott bekapják. Ugye a Dreamcoil-t Balázs talán elvesztik, így van, de lehet, hogy a többiekkel le tudnak számolni. Hát ZT már double killes, és talán CT-t is meg fogja tudni ölni, így van. A Cold Snap elegendő lesz? Nem, mert Zenigata nagyszerűen swappol, de hát ez meg az ő életébe fog kerülni, így van. Triple kill ez már ZTA-nak. Közben itt a háttérbe ugye a Puck okozhat kellemetlenségeket, de vajon megoldják-e? Egy újabb phase shift, vigyázniuk kell. Hát az Orbbal nem ugrott olyan sokáig, ezért szerintem meg lesz a kill. Na nézzük, ki tud-e blinkelni, és ki tud blinkelni? Talán, hogyha az a Defining Blast hamarabb jön. Szórakozik ott velük a Puck, de végül is ami fontos, hogy a Ranged Roxot biztos, hogy be tudják ütni, szerintem meg lehet, mondom én, de megérkezik CT, és így ki tudják szedni a Templárt. Megint az a fránya Stomp. Egy picivel később érkezett, mindegy, legalább a Ranged Rox az megvan, jön a Sunstrike, és ez nem találja el Speed of Life-ot, így pedig ez azt jelenti, hogy behexeli Minert. Nagyon jól játszik a Puck, és tartja egyelőre a lelket a csapatban. Robespierre-nek most már onnan futnia kell, fölösleges bevállalni azt, hogy megpróbálja mondjuk megölni a Puckot, és ha nem jár sikerrel, akkor ő is csak ugye meghal. Hát így a Ghostwalk-kal ugye szépen el fog tudni ugye onnan futni. 29-26 ez, és hát majdnem 10 000-es networth előnyt ebből azért összeszedett a Myrmidons. XP-vel egy picit kevesebb, de az is most már azért folyamatosan növekszik a csapatnak, és hát fönt is egyéb jó kis Creep Wave érkezik, sőt az 1/3-át, lassan a felét már lebontották a torony HP-jának. Továbbra is egyébként networth-be vezet az Invokerrel Robespierre, van most már nála is ugye egy hex, de szerintem ez már régóta megvan. Hope-on is azért össze lett rakva egy Crystallis. Még mindig nem olyan félelmetes az a Void. Sőt, azt lehet mondani, hogy a Puck sokkal nagyobb bonyodalmat okoz ugye a csapatnak. Érdekes, vett egy Ultimate Orbot. Skadit akarna? Speed vagy
szeretne még belőle? Hát vagy még egy Linkent tudnék elképzelni, hogy még inkább ugye fejtörést okozzon, hogy ölhessék meg azt a hírót. Így van, egy Linkent rakott össze. És végül is ugye társakra is pakolhatja, tehát akár a Doomnak is segíthet ezáltal, vagy ami talán még fontosabb lehet, hogy ugye Voidra oda pakolja. Na, közben itt ZTA és Balázs lehet, hogy valamit szeretnének. Ugye látták a Ward miatt, hogy ott ketten is bent voltak az erdőbe, csak hát szerintem mivel a többieket nem nagyon látják, ezért nem akarnak túlságosan előre menni. Közben egy Meteor Farm, ugye itt Robespierre-től, meg nagyon messze van a társaktól, ezért ez itt kockázatos. Hát hopp, na nézzük, CV, és bent volt Dual Range, hát nem tudom, hogy, de nem is lényeg, Jézus, Zeniga mit kap, és hát nem fog megmenekülni a Doom se, attól függetlenül, hogy a swap az gyönyörű volt, de szépen ki tudják végezni őt is, így is kell ezt csinálni. Nem tudom, hogy adta be a duelt, de igazából nem is érdekel. A lényeg, hogy megvan a kill. Jól vették észre ezt a lehetőséget. Bevállalták, mert benne lehetett volna az, hogy ott mögötte többen is vannak, ugye, a Quiet Stormból, de ez nem így történt. Közben nézzük, ugye, Speed of Life. Hát ő szépen ugye haza tud libegni. Na, 3v5-be. Hát Vengeful az 20 másodperc múlva éled, meg a Doom is tudna ugye buyback-elni, és ráadásul ultia is van, tehát ez elég kockázatos, főleg, hogy minden is elég messze van a Creep Wave. Egészen pontosan a folyón túl. Közben itt Robespierre szeretne még egy kicsit split pusholni, ezzel akár még megbonthatják ugye a Quiet Stormnak a line-upját. Na nézzük, elkezdik ütni a T3-at, viszont addigra ugye az Invoker eljön föntről, Speed of Life beugrik, de a Dream Coil-t egyelőre még nem akart elhasználni. Szerintem meg akarják várni a Doomot. Így van, ki is be kell a Myrmidons. Nem kell ezt erőltetni, szerintem nekik kedvez az idő, legalábbis egyelőre. A Templár még mindig lehet erősebb, úgy a Legion Commander. Sőt, ez azt is jelenthető, hogy mivel közelben nincs ugye Radiant Ward, Jézus, Atya úristen, hogy fog ez összeesni ez a Roshan. És mire kimondom, már össze is esett. És így, hogy van egy sajt, van egy Aegis a Myrmidons tarsajába, ez így rengeteget jelentett. Valakit még ki kéne szedni, ugye elment egy Smoke, ha jól látom a Quiet Storm-tól, így van, és Balázs még zsákmányolt egy Invit is. Csak hát a többiek egyelőre még nem követték, de most már látnia kéne szerintem. Így van. Jön is a pingelés ezerrel. Csak ott nagyon egyedül van, erre figyelni kéne. Van-e valakinél gem? Nincs ott senkinél, szóval nem látják. Inkább csak olyan 6. érzék. Így viszont meglepeti mindenképp, hogy a Pakra, de jó lenne ráultizni, csak le kéne szedni azt a fránya Linkent előtte. No, megint lehet, hogy próbálkoznak ugye lent. De hát eléggé gyorsan hatástalanítják amúgy a Creep Wave-et. Nem lesz könnyű, valamit ki kellene találni. Valami split push, vagy kéne valami Boots of Travel valamelyikükre, hogyha fönt is mondjuk betolják egész T3-ig, akkor azonnal tudna lentre reagálni például. Na nézzük. Egy blink, egy tornádó, de ez még csak ijesztgetés volt, inkább megy itt az állóháború, vagy megy itt a tánc, kinek hogy tetszik ugye a lenti T3-nál. Hát minden még az a fránya Milirak szál. Kicsit ez is hátráltat bennünket abból a szempontból, hogy azért a Super Melee creepekkel jóval hamarabb haladna a mides wave is. Így egyelőre azért várni kell. Hát szép lassan majd beérkeznek. Minden esetre tényleg könnyedén, főleg a Pak révén. Na most ugye Balázs beugrik, megpróbálja megölni Hope-ot, de azonnal jött a szap és felpörgették, minden esetre a Voidot ki tudták szedni, azonnal ugye buyback-elni kell. Hát Balázsról az Aegis-t mondom, hogy leszedik, egyelőre nem, és még vissza is tud fordulni a Doomra, és őt is kikapják, jön is a double buyback, aztán jön a Chrono, hát Robespierre-t így ki tudják szedni, és még Drent is lehet, hogy meg lesz, így van, sajnos, őt is kivégzik, és 4 embert is elvesztünk, hiszen ugye ZTA is meghalt, sőt úgy, hogy a Cheese-t azt még nem is tudta elhasználni. Sőt, mindenki, hát, ja jó, igen, a
Aegis miatt mutatja, úgyhogy mindenki meghalt. Már egy pillanatig azt hittem, hogy buyback-elt. És csak 2 embert szedtünk ki ugye a Quiet Stormból, de ők azonnal vissza tudták venni magukat. Hát ezt nehéz lesz azért megostromolni majd ezt a bázist, mert tényleg eléggé jól tudnak védekezni. Talán egyébként rá kell majd megint kényszeríteni itt a védekezésre a Quiet Stormot, mert ugye nem lesz buyback a 2 emberkén, és azért valljuk be, hogy a Void és a Doom nem érkezett volna vissza ebbe a fightba, akkor azért az máshogy alakult volna biztosan, és a következő 6 percben meg nem is lesz buyback, így van. Azért az sokat jelent. Hopp, közben itt Balázs megtalálja Zeniga, tehát vajon a duel alatt, nem is kérdés, hogy vajon a duel alatt megöli, és begyűjt egy gemet, föl is veszi bizony, aztán érkezik Huntella, neki inkább fontosabb volt, ugye a Bounty, aztán fölkapja még az ellenfél teleportját. Akkor cseréljünk, haver. Ha tiéd a gem, akkor elviszem a teleportot. 30 jelenleg ugye vezet killekbe a Myrmidons, hát nem is picivel, de azért visszaesett valamivel, tehát 10.000, de inkább 9.000 az a network előny, amit jelenleg ugye a magyar csapat birtokol, és XP-be viszont rengeteget buktak. Egy 9.000-et teljesen egalizálni tudott ugye a Quiet Storm, és közben most már a Doom is egyébként BKB-val büszkélkedhet. Ez azt jelenti, hogy van most már náluk is 2 BKB. Ugyebár, ahogy láttuk, a Voidon sem jelent olyan sokat, tehát magabiztosabb a Doom sem lehet annyival. Itt közben el kéne kapni, és ez nagyon jó lehet, a Hope-ot meg tudják ölni, már pedig úgy tűnik, hogy kiszedik. Majdnem 100 másodpercig nincsen, és még gyönyörű tornádózás után az Ogrét is meg tudják ölni. Ez akár ahhoz is elég lehet, hogy befejezze a Myrmidons. El is indulnak szerintem miden, és ott be fogják tolni a Milliraxot, és utána mondjuk mennek lentre, de akár fentre is ugye átcsoportosulhatnak, az mindegy. Az tény, hogy bőven van idejük, ez 3v5 jelenleg, és ne felejtsük el, hogy a Templar elébb nem használt el a sajtot, és még az is megvan ugye ZTA-nak. Hát nem kérdés, hogy a tornyot lezúzzák, meg a 2 rax is meg lesz. Hiába a Fortification, az már nem az nem szar, az max lassítja egyenlőre, így van. Nagyon gyorsan tudják szétszedni, szinte nincs is a baraknak amúgy armorja, az a durva, az Assault, illetve ugye a Mad miatt. Na, közben beugranak T4 alá, és megpróbálják a Doomot is megölni, és meg is lesz a kill, ő sem tud buybackelni, Zenigata is milyeneket kap, egyedül ugye a Pakili túl már megszokhattuk, hogy mindig kicsúszik a kezeink közül, de így meg garantálva lesz a Mega Creep, és ott is van a győzelem. Nagyszerű volt itt a végjáték, nehezen indult be a Myrmidons, de annál jobban teljesítettek a vége felé. Na hát az első fordulót ugye azt hiszem free win-nel, a másodikat pedig ugye tisztes helytállással sikerült átvészelni, és tovább jutott a Dokler Myrmidons, és akkor várjuk majd a következő körbe az ellenfelet, hogy ki lesz, az nem sokára majd gondolom kiderül. Ahogy a többi mérkőzés is zajlik, és van szabad ellenfél, gondolom majd valahogy besorsolják a harmadik körbe is kis hazánk fiait. Addig azért egy rövid szünet, és akkor ahogy jön a mérkőzés, jövök én is. Tartsatok továbbra is a Doom TV-vel. You're doomed!